Ahhoz, hogy egy régi erdőt felcseréljünk új erdőre, az első fázis az, hogy eltávolítsuk a régi erdőt. Mi történik a fával? Ugye ezt a fát az erdőből ki kell hozni, hogy el tudjuk adni a vevőknek. És éppen ebben a munkában ezek a különleges gépek, az úgynevezett forwarderek nagy segítséget jelentenek, megkönnyítik a munkát, ezért felgyorsítsák az erdőnek a megújítását is. A Vajdaság Erdei Közvállalat ma 2 ilyen forwarderrel lett gazdagabb, ezekkel együtt 26 ilyen forwarderünk van egyébként, a sík terepen ezek optimálisak ennek a munkának az elvégzésére, ezért már 50 éve visszamenőleg használjuk őket. Másik fontos aspektusa a forwarderok használatának, hogy nem károsítsák meg a talajt, valamint a kisfákat, és képesek dolgozni nagyon nehéz, sáros talajon is. Amikor a fajuk kijöntenek az erdőkben, akkor sokszor úgy van, hogy csak ezek a forwarderek tudnak bemenni, hogy kihozzák a fát az erdőből, és ugye a kamionoknak lehetősége nyíljon arra, hogy elhordják a fát, és a felvásárlóknak így megkönnyítsék a munkát. 93%-ban ezekkel a forwarderokkal hordjuk ki a fát az erdőből, ezért ez egy biztos befektetés, ami megkönnyíti, kényelmessé teszi és biztonságosá teszi a munkánkat.